kinori, zlati jajávori, zlatom jelca. Lefényképezni? Igen, két is. Akkor jó. Szóval, Magyarországon nincs hard fokefe. Ez így van, mind médiumok. Mindenki szopja le. Mind B. Ha találok hard fokefét, akkor 2 hónapig 1 percig mondom, mindjárt. 1 perc. Nem azt mondtam. Akkor 2 percig mondom. Hanem, hogy ilyen szerepet én is már lejátszottam magamnak. Nem küldtél lejátsz nekem. Mindenki szopjon le, aki nem hard fokefét. Őszintén viselkedj úgy, hogy az előbb, vagy kapja. Őszintén, aki nem kapja be a hardfood kefét, az mindenki kapja be. Ez fájfaszom. Rícsnek van hardfood keféje. De szeretném volna itt egy valami rejtett kamera, amit nem láttál volna eddig, az vett volna fél. Mert így, hogy tudod, hogy kameráznak így egy Ez itt Ez manipulálás. Manipulálás. Éj, Manipulálás. nem igaz reggelizani? Reggel. Csanálom. Az nem megy. lejáratta mind velem az Ákosba, azért nem engedi zenét. Nem enged. Legyen az első a 20-as! Jó, még a 20-as. Megint. Ilyen. 25-ös. 28-as tedd be. Csak így lazán, tedd be 28-as. Igen. Hajnal 4 óra van. Fél 5. Hajnal. Hajnal fél 5 és lelő. Manipulálás. Mindenki irányítson egy boldog mosoly a kamera felé. Ja. Érted? Tudod, hogy Te főszereplő volt? Én nem. Én nem. Megint. Most ez mégis. nem csak idejű az még. Nem húzta meg az ujjadat, bazzik, de én csak látom volna az ujjadat. Egy nagy puppot akarok hallani. Pupi. Kibjörn a finger, család, miért ez finger? Pupi. On the fly. Filmomester. On the fly. Pirúgtad a kanál. Mi? A jó vagy. Látod? Már De igen. Elbaszol a Nikinek a gépét. Már négyed. Nézd meg! Egyébként ez nem is olyan. Indítsd be, bazd meg, lehet a tétallal. Madály, te benyomtad a stoppot. Én? Be. Te nyomtad be az előbb, amikor agresszív. Voltam én már agresszív. Azon kívül, hogy mondtam, te voltál agresszív, bazd meg. Most mutasd vissza. Hagyd vissza a filmet. Barátom, ezt a stoppot se én, se a göröndör nem fejeltük ide be. Mi pedig a fel. Én fejeltem be? Azt én nem mondtam, hogy te fejelted. Bár lepauzálom. Lekacsiltőket akarsz, jelenleg. Hát? Omega. Piram. Most rögtön. Piramista, hogy mi? És ezt a gombot nem én fogtam. Jó, nem te tartod. De én fogom megjavítani. Jó, te nem erről szól a dolog, hogy most összeverik. Nincs egy jó vízét. Na, most már király. Annyi vagy. No, te. Na, figyelj. Nódisk. Ez jó? Ez a nódisk, oké? Tényleg nódisk. Na figyelj, most megpróbálom meg. Fogadjuk, mi nem sose lehet tudni. Mindig egy kihívás. Leállít. Egyébként még vendégezve egész estát játszottuk. Most már kapott egy kis akciót is.
Nyálat. Valaki leköpköd. Nem csak kivolt az a faszka, de leköpköd. A lényeg. Valaki volt egy ilyen kéti alak, de mindig. Olvasd. Barátom, beolvasott 26 szám. Szerinted 26 számban rajta? 25-et. Jó, elindítom az elsőt. És innen folytatom. Nincs rajta. A nyújtat legyen. Most rögtön. Majd elég lesz a 25. Hát, érzed? Hát? Megszom a szárság. Minden reggel. De ne jutam, hogy ne baszogassak. Én kinyitom neked. Kitámadtam az ajtót. Nem tudom, magam tudat, és így. Bazzik, ki van támadva az ajtó. Olyan nincs, hogy nem menjék ki. Bazzik, és én beszarok ide. Olyan szállat az első. Beszarok az én vagyok in the fly. On the fly, érted? Én vagyok. Nem mutogatsz egy disznó. Nem mutogatsz egy disznó. Nem is érted. Ez is kapcsolva. Nem számít. Figyelj a számra, figyelj. Figyelj, apára figyelj. Jó szám. Nem olyan szám, amit te tudsz. Neki mondod. Figyelj a számra. Majom fején, melyiket? Na melyiket? Válasz meg. Na melyiket? Ahol vagy B. Ahol vagy igaz veled. Ja, az országok kérték. Hagyjál már. Bazzik, de ott a színben, ortodox kérd, itt van. Ortodox kérd. Megyünk rá. Dumolj, bazzeg! Nem tudok vele. Várjál, majd mindjárt. Nem lényeg. Itt az ortodox kérd. Ne mozgasd a tekemet, te állat. De jó. Nyilatkoz innen. Nem abba. Ott nem tudtam, ott nem. Ne pofász, te bazd meg, bezomol. Mi van bezomol? Bezomolok téged is, bazd. Vissza vagyunk. Van egy testvér, aki nem is beszél meg. Ő a hitelesít. Zumad le! Na, előmozgatsz, te állat király. Mindenki el a harni. Mi van az neki? Jó, be vagy. Engedés, család, úr. Senki te ellened nem mondta semmit, mert amit te mondottad. De milyen? Bárfasz, hogy mit mondod. Én ellenem is érted. Én nem mondok ellened. Drogás banda. De mi van ez a résztévén? A CD, ez körülbelül olyan 5 évet vissza volt. Most nem szépen, úgyhogy kiveheted, és látod itt írja, hogy mi van rajta, különben fontos számítással, akkor még nyomtatgattam a cippeket, hogy miket vele voltál, 10 éve voltál. Soha az életedben nem is csináltál ilyen komoly feladatot, hogy amit megírtál, hogy nem érted, mi van rajta. És most tippeled, és tedd vissza bele, és akkor ajándékba.